Műsorunk együttműködő partnere a Lisztes Transz. Bontjuk, visszük, építjük. Tóth és fiai, az egyedi autók specialistája. A világbajnokság kivételével a január és a február vastagon a téli holt idényt jelenti a rallisportban. Igaz, az elmúlt években egyre több tét nélküli havas vagy murvás verseny töri meg a csendet. Ugyan Magyarországon ez még nem jellemző, de a környező országokban, lásd Románia vagy Horvátország, bizony akadnak ilyen futamok. Február első hétvégéjén épp ezért 5 magyar egység is ellátogatott Csázmára, egy horvát kisvárosba, ami Zágrábtól 53 kilométerre fekszik délnyugati irányban. Az első Delta Snow Show a hirtelen jött 15 Celsius foknak köszönhetően pillanatok alatt igazi tavaszváró murva versenyi avanzsált. Az első nap késő délelőtt egy 3 kilométeres shakedown, valamint a rajtszeremónia és egy 2 kilométeres esti gyors várt a mezőnyre Csázma szívében. A környezetről csak annyit, hogy egy igazi ékszeres dobozt fedeztünk fel déli szomszédunknál, a pályák pedig nyugodtan mondhatjuk, hogy világbajnoki szintűek. A verseny egyértelműen legnagyobb esélyese Kovács Antal volt, aki a jól megszokott, erőtös Fiesta-t állított a csatasorba. Szokásos horvát effekt, kijöttünk ide 200 kilométerre otthontól, és hogy ezt nem hiszem el, hogy itt ilyen pályák vannak. Hát igen, azért úgy összességében ezt is mondtam neked, hogy itt mindig kellemesen tudunk csalódni a pályákba. A Santa Domenicai rallisot leszámítva még nem mentünk murvás pályákon, de akikkel régóta együtt versenyzünk, horvát versenyzőkkel, ők mondták, hogy régebben azért volt egy-egy murvás versenyük is, hogy azok is hasonlóan jó minőségűek és nehezek, mint az aszfaltos pályáik. Hát itt, amit erre a hétvégére kijelöltek, ez tényleg egy nagy kihívás lesz mindenkinek. Egy nagyon jó minőségű, gyors, de nagyon csúszós murva pálya. Úgyhogy majd megpróbáljuk magunkat hozzá adjusztálni. A másik része az, hogy ugye azért ez tényleg egy ilyen buli verseny, tehát ezt nagyjából úgy kell az itt megjelenteket értékelni, mint hogyha egy MARB rendezvényen lennénk Magyarországon. Tehát nyilván nincs itt a horvát autósport krémje, viszont jól érzik magukat, és eljöttek ide szívesen. Én igazából most ilyen viccesen itt, ahogy mentünk a Ségdára, említettem a Gergőnek, hogy fú, de régen ültünk autóba, de hát egyébként nem is volt olyan régen. Másrészt meg igazából, amint felengedett a kuplunkat, mindegy. Tehát lehet, hogy egy évnyi kihagyás már számít, de az, hogy most egy hónap, vagy három hét, vagy két hónap, szerintem tök mindegy. Nyilván ez hátráltatni nem fog. Lehet, hogy aszfalton egy kicsit jobban érzi az ember a kilométerek hiányát ilyenkor. De így a murván úgyis valami történik, tehát mindig azt szoktuk mondani, hogy majd valahogy úgy is lesz. A Rally Café Racing Service sátra alatt egy Mitsubishi, de két páros várta a murvás derbit. Maricek Miki és a Production Car Cupa 2019-es nyertese, Bacsa Tamás ugyanazzal az autóval, szinte teljesen azonos körülmények között készült arra, hogy megküldjen egymással. Biztos vagyok benne, hogy megverem a Tomit, erről nincs kérdés, bár az az igazság, hogy most azért itt a tesztem bebizonyította, hogy nem lesz ez olyan egyszerű falat. Nagyon jó húzóerő szerintem az öreg róka, amit be is bizonyított, és ellenben amit mondott, nagyon közel voltunk egymáshoz mondhatni, ki kell mondani. 4 vagy 5 tizeddel előbb voltál, ugye? 4 tizeddel előbb volt, hatalmas élmény rajta menni. Nagyon nagy feladat. Annyira változatos a körülmény, emelkedőről, a lejtőből át, a kapukon keresztül, éles kanyarok, elnyújtott részekben. Folyamatosan toppon kell lenni. Jó vezethető a kocsi, jó megcsinálták a srácok a beállításokat, amit szoktunk, tehát azért van tapasztalatunk, nagyon élvezem, nagyon jó. Nagyon pontos az autó, nagyon jól mozog is szerintem, meg hát az R4-es autó az bitang. Vogel Adrián pályafutása során először autózott murván, így a teszt számára valóban az akklimatizálódásról és a külső körülmények megtapasztalásáról szólt.
Féltem azért ettől a versenytől, mert hogy ugye nincsen abszolút tapasztalatom, még a múlva gumihoz se, úgyhogy kicsit remegő lábbal álltam a rajthoz. Viszont az első óvatos teszt után kezdtem úgy nagyjából képbe lenni vele, hogy milyen és hogyan kéne vele jól menni, vagy egyáltalán csak úgy haladni. Én úgy gondolom, hogy fejlődtem minden körről körre, úgyhogy javítottam az időn. Kezdek hozzászokni, rengeteg dolgot kell még megtanulnom, de úgy érzem, hogy ez nekem nagyon tetszik. Fogel csapatvezetője Jobágy Ákos nem csak elkísérte tanítványát Horvátországba, hanem rajthoz is állt a versenyen. Mivel ez csak az utolsó pillanatokban dűlt el, ezért a kis Picanto igencsak speciális beállításokat kapott a versenyre. Ugye mind a Kenemmel, mind a Toyotával utcai gumival versenyeztünk idáig, és hát ezen a Picanton is nekünk téli gumi van fönn, úgyhogy azért meglepő ezzel a csapágygolyónak is kocsival, hogyan lehet közlekedni. Sőt, nekünk még az aszfaltfutómi van bent. Igen, az első körben rájöttem, hogyha egy picit megrúgom a féket, akkor szépen fordítja a hátulját ezen a kis csapágygolyóson, és akkor azzal próbáltam ráfordítani, mert a legrosszabb, ha eltolja az elejét, akkor nem nagyon tudod irányítani, úgyhogy ezzel próbáltam játszani egy picit a ségdalon. Igaz, hogy belülről sokkal jobban tudom segíteni, hogyha végig tudok menni a gyorsági szakaszokon, a pályabejáráson, és el tudom mondani, hogy mit látok veszélyesnek, hogy mire figyeljen oda. Főleg, hogy neki az első múlva versenye, így ezeken a tapadási viszonyokon nincs tapasztalata, és szerintem egy jó mércét is föl tudunk állítani, mert láttuk azt, hogy mennyivel volt gyorsabb a ségdanon a versenygumival, a versenymúlva gumival, és akkor ehhez képest holnap egy jó mérce lesz, már tudjuk, hogy ha ki mennyit kap vagy ad, akkor hol tart, ki menny gyengébben, erősebben, úgyhogy lehet azt is nézegetni, hogy kinek kell még fejlődnie, vagy mi a szitu. Úgyhogy igen, ez mind a kettő, és hát nekem is nagyon jó tesz, hogy egy picit mozgásban vagyunk így január végén, február elején. Vasárnap egy közel 12 kilométeres, kiváló minőségű, ízig-vérig murva pályát kellett teljesítenie a mezőnynek. A szakaszt oda-vissza két alkalommal abszolválták a párosok. A Rally Café és Mitsubishi nyitotta és zárta a sort, a rendezők ugyanis így oldották meg azt, hogy Bacsa és Maricek ugyanazt az autót használták. A gyakorlatban ez úgy nézett ki, hogy Tamás a mezőny előtt rajtolt 5 perccel, etapon visszament a szervizbe, ahol Maricek váltotta, aztán Miki is teljesítette a maga gyorsasági szakaszát, majd a pálya megfordítását követően ő haladt el elsőként a többiek előtt, hogy újra cserélni tudjanak Bacsával. Az extra logisztika ellenére minden flottul működött. És a bal 3, hosszú bátran vége beszűkülés 200, vége beszűkülés 200, nagyon szép. És végem nyomófékezemet, jobb négy hosszú felkiáltójel, nagyon... A vasárnapi első gyorson Kovács Antal volt a leggyorsabb, összesen 14 másodpercet adott Mariceknek, míg Bacsa úgy autózott negyedik időt, hogy egy trafó probléma miatt végig 3 hengeredett a Mitsubishi. Az ellenkező irányba Maricek szaladt végig elsőként a szakaszon, a célban pedig 7 perc, 9,1 másodperces idő került a neve mellé. Kérlek szépen, itt nagyon érezni, hogy nem vagyunk ehhez hozzászokva, ez egy nagyon gyors és különböző tapadásokkal és nagyon jó minőséggel. Ez már jobb volt. Vannak benne hibák a részemről, de hát azt majd kiküszöböljük. Daniel Vojvodics, a Santa Domenica Rally Show rendezője, ezúttal pilótaként mérettette meg magát egy Mitsubishi Lancer Evo 3-assal. Igazi hullámvasút, pokoli jó ez a szakasz. A régió egyik legjobb gyorsaságia a finom murvával, olyan, mint Új-Zéland. Perfect. A kiák közül Jobágy Ákos érkezett meg elsőként a célba, úgy, hogy bent a pályán 2 is előzött. A másik Picantóban Fogel Adri folyamatosan tanulta a körülményeket, és a murva gumikon 1-2 másodperccel folyamatosan gyorsabb volt, mint mentora, Jobbágy Ákos.
Szerencsém volt, mert a szuper speciálon is egy teljesen másfajta murvát tapasztalhattam meg, meg ugye a versenypályán is. Úgyhogy máshogy is kellett így menni picit rajta, de én úgy gondolom, nagyon sokat tanultam ebből a hétvégéből, és kár lett volna kihagyni. És ez nem csak a murvás versenyeken segít majd nekem, hanem ugye aszfalton is, vagy akármilyen nehezebb körülmények között is. Nagyon élveztem, és örülök, hogy célba értem, ez volt a célunk. Amit most előre látok, az kint Lengyelországban, Krakóban lesz majd az első verseny, ez a János Kulig emlékverseny, amin tavaly már indultunk. Ott elvég az R2-essel fogunk majd menni. Magyarországon még nem tudom, de remélem, hogy akár már az Eger Rallyn ott tudunk lenni. A második gyors végén a mezőny után érkezett Bacsa Tomi, aki a trafóhiba után alaposan odapirított, és csak Kovács Anti volt nála gyorsabb, nem egész 3 másodperccel. Sajnos a mai nap nem sikerült abszolút szakasz győzelmet szerezni, nem vagyunk csüggettek, hiszen ez a második murvás versenyünk. Én azt mondom, hogy rengeteget tanultunk a mai nap folyamán, őrülten sokat, már csak a pálya mi voltából adódóan is. Van még hova fejlődni, sőt, mindig van hova fejlődni, de úgy gondolom, hogy jó irányba tartunk ahhoz, hogy ami célunk van, azt esetleg tudjuk teljesíteni. Fantasztikusak voltak a pályák, azt kívánom és azt üzenem a magyar pilótáknak, hogy ha tehetik és lehetőség van rá, akkor látogassanak el ide jövőre, mert fantasztikus pályák vannak, tehát ide el kell jönni és ezt át kell élni. Jobb négy belül beton, nem levág, jobb négy észre, nem levág ott a beton, ez az, gyorsan, nyugodtan, 150, vége fékes, mindjárt vége. Anti az összes vasárnapi szakaszt megnyerve 24,8 másodperccel diadalmaskodott a Rally Café Mitsubishi előtt. Jól visszarázottunk, bár nem volt, ahogy mondtam tegnap, olyan nagy ez a kihagyás, hogy nyomot hagyjon az emberbe. Egyébként egy nagyon jó rendezvény volt, és sokkal jobb volt ez a pálya, mint amilyennek tűnt, pár pedig nagyon jónak tűnt, de még annál szenzációsabb, tehát nagyon jó élmény volt rajta versenyezni. Valóban egyébként most délután keményebb gumival mentünk, de ez se volt egyébként számottevően jobb, rosszabb se, úgyhogy gyakorlatilag itt majdnem mindegy szerintem, hogy milyen gumival ment volna az ember, de biztos, hogy aki itt most elindult, annak sokat segített így a szezon elején, hogy egyfolytában mozgásra volt az autó, tehát egy nagyon csúszós és tempós pálya volt, úgyhogy jól visszarázottunk, mondjuk így, igen. Ahogy haladsz a pályán, látod a különböző színeket és a kőnagyságokat és egyéb dolgokat, tehát nyilván lehet ezt tudni. Annak ellenére minden, tehát nincs olyan gyorsasági, az embert nem éri meglepetés, mert ha igen, akkor viszont túl lassan ment odáig. Nagyon összetett volt valóban, úgyhogy tényleg csak ilyen szuperlatívuszokban tudok beszélni az egészről. A csapaton belüli párharcot magabiztos különbséggel húzta be Bacsa Tamás, akinek az utolsó gyorsan mindössze 4 tized hiányzott ahhoz, hogy megcsípje Kovácsot a szakasz végén. Így van, abszolút, tehát folyamatosan kommunikációban voltunk, és mindig átadtuk egymásnak a tapasztalatot. Jó egyébként így, hogy van melletted egy öreg róka, idézőjelesen öreg róka, és át tudja adni azokat, amiket lehet, hogy én saját káromon tanulnék meg, és szerintem roppant jól össze dolgoztunk, minden egyes percét élveztem. Maricsek Miki egy harmadik helyjel kezdte a 2020-as szezont. A Delta Snow Show pedig tökéletes volt arra, hogy elkezdje a közös munkát új navigátorával, Pajzs Róberttel. Itt az utolsó 2 gyorsaságén már annyira éreztem az autónak a mozgását, és éreztem azt, hogy hol veszek hosszú féktávot, vagy hol már teljesen jót. Nagyon tetszett, megmondom őszintén is. Úgy gondolom, hogy elveszítettem ezt a Bacsa Maricsek párharcot, de semmi probléma, nagyon sokat tanultunk ezen a versenyen, és nagyon sok információt szedtünk össze. Hát tényleg most kéne kezdeni, és azt gondolom, hogy nem tudjuk átugorni azt a örök törvényt, hogy aki egy kicsit profibb, az minden verseny előtt akár kétszeresét legalább annyit tesztel. Nem, hát ő valószínűleg egy kicsit kifinomultabb a stílusa, attól függetlenül, hogy azért nagyon komolyan vállal. Nekem egy kicsit ilyen
hogy mondjam, belekormányzósabb, többet kormányzok, keresem a tapadást. Tominak volt egy ötlete a második kör után, hogy állítsunk az autó beállításán egy picit. A Zsolték, a szervizcsapat megcsinálta, kitalálták, hogy mit kell csinálni, hogy azt, amit a Tomi mondott, hogy az jöjjön elő. Sokkal jobb volt a kocsi is, és hát sokkal bátrabb voltam. Tehát sokkal jobban éreztem a kocsinak a határait és a csúszását, tehát ezért mondom, hogy most kezdődhetne a verseny. Fugger Adri sikeresen teljesítette élete első murvás futamát a Picantóval, a következő versenyén pedig már a Ford Fiesta R2-vel áll rajthoz a budapesti sofőr. Remek hangulatú futam volt a Csázma központú Delta Snow Show. A horvát bajnoki szezon a Kumrovec rallival veszi kezdetét, ami egy hónappal az Eger rally előtt kiváló felkészülési terepet biztosít majd a magyar párosoknak. Az Alpok Adria Rally Kupa és a CEZ első állomásának eseményeiről a Rally Café TV is beszámol majd. Műsorunk együttműködő partnere a Lisztes Transz. Bontjuk, visszük, építjük! Tóth és fiai, az egyedi autók specialistája. A műsor együttműködő partnere VPT Karaván. Minden, ami lakóautó. A Rally Café Autósport magazin együttműködő partnere a Webkapitál.